And here we are in the penultimate episode of Yu-Gi-Oh! Hungry 7 Heritage Season 1. We're coming up into the finals, baby. And then next week we'll have a couple of special movie things, and then we start Season 2. Some may say Season 1 is the best, Season 2 is a downgrade, but we'll cross the bridge when we get to it. I don't want to jump to any conclusions, right? Maybe it's better than remembered. Egymást. A következő helyszín, ahol keresni fog, egyértelmű. Nem fogom hagyni, hogy a családomban vagy a barátaimban is kárt tegyen. Nem hátrálhatok, meg kell állítanom. Még ha ezzel az örökségem is kockáztatom. You fool, you put bandages around your arm. Everyone knows you're supposed to put rope around them. It just makes more sense. There is a bit of a flub here with the scripting, though. It's just the fact that it's a small thing. Well, not really, it's small. Anyway, Gary is going to go out of his way to construct a deck that perfectly counters Espigo, despite the fact he's never seen Espigo duel. Now, this could have been fixed with with a bit of a change. Gary does run into David, and David tells Gary what Espigo's plan is. So, the rewrite could have just been like, David falls and was like, wait, Gary, I have to tell you, I dueled Espigo. So when I faced off against him, he did this and this and this and this, and Gary's like, aha, I see. I'm noticing a pattern here. I think I can come up with a counter to this. I mean, you could headcanon that it is what happened, of course, absolutely. But I don't know, it's just another flashback like David being like, Gary, wait. Espigo duels like this. And then I was able to put it together. Of course, you can always headcanon it. It's just a minor thing, you know. No script is 100% flawless, after all. Name me a perfect script, always. That was a sarcastic challenge. You didn't actually start listing scripts for me, because there's probably for movies I've never seen. Dang it, I broke my own promise to never lose again. I had one job. That dirt... I really showed that dirt a lesson. Of course my father of course my father survived the destruction of 2 worlds to cause a brand new one. Why wouldn't he? Although my sister dyed her hair, apparently. Or at least got a new haircut. Fiam, Oh. meddig akarod még távol tartani magad tőlünk? As long as I need to. Nem az irodában kellene lenned, ahol már kb. Az életedet... Oh, you're right, I'm late for work. Thanks, son, Ha bye! én nem lennék, akkor még csak esélyed se lenne bizonygatnod magad ilyen párbajokban. Soha nem fogom nektek megbocsájtani, hogy a családban mindenki párbajozó. Ti viszont el akartatok tiltani tőle. Nézd már magadra, megsérültél. A barátaid veszélyben vannak. All because of duel monsters. Ostoba vagy, Cornél. Ha nem lennél ilyen önfejű és magadnak való. Still weird to hear Corey called Cornell. A párbajpaklit, ahogy I know it's like a legal name thing, but it's also like, Hogy you lehet, know. hogy én egy teljes véletlennek köszönhetem a paklin. Mégis ugyanazt az archetípust használjuk. Gerit már évek óta figyeli a cégem, mert jól tudjuk, hogy a nagyapjánál ott volt a veszélyes bestia. A cyberlapok. Azért fogtak meg téged, mert a családunk már ősidőktől fogva géptípusú paklikat használ. Before robots were even invented, we've been using robots. Ezért nem tudta titkolni a nővéred előtt sem. És mint mondtam, szinte semmi sem történt. Then again, I think the first Én azután robot kaptam created meg a was pokromat, like, hogy te összeraktad a tiédet. Jól After tudtam, hogy milyen After. paklid van, és kíváncsi voltam, hogy egymagad milyen szintre leszel képes fejleszteni. Bellát én tanítottam, aztán amikor párbajoztatok, nekem tökéletes bizonyíték No, volt, doesn't hogy van matter. benned tehetség. Gyere vissza a családhoz, és tartsd távol magad ettől a háborútól. Ezek ki fogják végezni egymást. Neked nem kell ebbe belefolynod. Geri helyett itt leszünk neked mi. Én ha egyszer... Yeah, but you're an asshole. addig I like nem my sister, hiszem, hogy though. be nem fejezem. Csak azért jöttél értem, mert láttad, hogy többre vagyok képes, mint amiben te hittél. És a zsoldosoddá akarsz tenni. Sajnálom, de ebben a háborúban már megvan a magam helye, és győzni fogok. Okay, bye, son. Good talk. Kori! Hagyd! Fogul még az ajtónk előtt könyörögni. Nem csodom, hogy a szüleim sosem keresnek. Ezeket mind tőlem örökölte a bolond. Oh, jeez.
Oh, now I remember what I was talking about. The first, I think, recorded founding of a robot was the Golem, which was basically it wasn't actually built. It was a myth thing in Jewish mythology. Jewish religion. Sorry, didn't mean to offend anyone. That was the first recorded history of finding a robot in any sort of thing. I don't think it was real. I'm just saying that it was like there's some. We've been using robots since ancient times. I don't know. Sometimes I talk with nothing to actually say. You bastard! Kori... Do you know how many of those cards there are in the world? No, seriously, do you know? I don't know the number myself. Hogy én mit tettem volna? Legyőztem párbajban. Lehetetlen. Kori azt szinte sosem hagyja, hogy legyőzzék. Yeah, almost Mégis never. miféle paklit van? Almost being the key word. Nem a pakli tesz jó párbajozóvá. How it's not possible. How could you beat someone who sometimes loses? Laser Dragon-t. Különben a barátod fontos lapját a szemed láttára semmisítem meg. Nine! Már miért kell ennyire undorító módon követelni? Ugyan, Geri. Mondd, ha szépen kérném tőled, készségesebb lennél? Nem hiszem. És különben is, az élet mindig csak a jókat bünteti. Mi van? Not wrong. Nem mondd, hogy még nem vetted észre, hogy mindig azok a szeretteink és Punishes családtagjaink the kell, good hogy and idő pleases előtt the evil. távozzanak, akik soha semmi rosszat nem tettek. A jók gyengék, és ezért elbuknak. So I decided not to be a good person Két éve anymore. meggyilkolták teljesen értelmetlen okokból. De akik Oh, there was a reason. szerinted It was just rosszak, evil. ugyan We'll el get more to tudnak that bukni, ha nincs backstory. elég sütni valójuk. De az élet nem bünteti őket, és én nem fogok elbukni, Geri. Sajnálom, ami a feleségeddel történt. Akkor feltételezem, hogy neked is azért kellenek a bestiák, hogy ezzel a ismeretlen hatalommal feltámaszd őt hasonlóan Jurához. De azt mondd már el nekem, hogy honnan tudjátok biztosra, hogy ez egyáltalán beválik? Ne hasonlíts engem ahhoz az emberi roncshoz. A dimenziók háromfelé szakadása előtt az őseink It's a good. számtalanszor That's actually a pretty good használták ezt a description of hatalmat. Yura. Fogalmat sincs róla, hogy mennyi mindent tudok rólad. Okay, how much do you Dimenzióban, know about ahonnan me? jöttem, az alter egód a mostoha öcsém volt. Ez nem lehet. We'll find out more about that stepbrother Szóval in the movie te in is the egy next másik week. dimenzióból jöttél, és ott Oh, one of the movies ennyire anyway. máshogy történik minden. Nekem nincsenek mostoha testvéreim, és téged sem láttalak még soha ezelőtt. A három That's why I said párhuzamos alter ego, dimenzió where you're not eseményei paying között attention. Nagyon kevés a hasonlóság. Gondolom azt sem tudod, hogy a három bestia nálad és a másik két alter egódnál van. One got 2 and the other got Világból 0. It's not származnak, really de fair when you think szétszakadtak. about it. No, I'm kidding. És most a tulajdonosaik képességét és természetét szimbolizálják. Bármennyire is sokkoló ez nekem, valamiért mégis meg tudom érteni. De akkor ezek szerint... Probably because of Yura and téged forcing all vezettem those memories into a him. mostoha öcsém And getting volt, smacked in the aki az face by a alter. halberd cannon. Mi történt vele? Nem bájcsövegni jöttem, hanem a sárkányért. You could do both. Úgyhogy vagy átadod most, vagy majd elveszem, miközben a barátod lapjának a maradványait kapargatod össze. 9! Párbajozz ellenem! Tessék! Tisztában vagy vele, hogy az összes barátodat könnyűszerrel brutálisan levertem. A tested szinte reszket a félelemtől, és ennek ellenére mégis kiállnál ellenem? Ha valódi célvezérel, képes lehetsz a határaid fölé emelkedni. A párbaj feltételei. Mindketten feltesszük tétnek a legendás bestiánkat. That only really hinders one of us. Egyikünk sem használhatja fel a párbaj során. Hogyha legyőzöl, akkor tiéd lesz a bestiám, és a saját fejed után rohanhatsz neki a harmadiknak. Viszont ha én nyerek, akkor együtt keressük meg a harmadikat. Ha valóban igaz, amit mondtál, létrehozzuk azt a dimenziót, és feltámasztjuk a feleséged. Nem vagy épp abban a helyzetben, hogy szabályokat dirigálj nekem, na meg. Alkotó csak egy lehet, úgyhogy nem mennék sokra a szövetségeddel. De tudod mit? Díjazom a bátorságodat. Nem tudom, milyen paklit használsz, de kötve hiszem, hogy a Quasar nélkül bármit tudnál kezdeni ellenem. Majd meglátjuk. We'll see about that based on the fact that I changed my deck slightly.
Goodbye, Halberd. Barbaj! Let's get this show on the road for one of the more unique final boss duels. Everything's final boss duels and expects a lot of giant beat sticks that are going to swarm the field and summon spam 5,000 times. That is not this duel, it is a thinking man's duel. People at the time were kind of that was a bit of an anti-climax from what I know, but I still enjoy it. Again, it's a thinking man's duel, not a I summon 5,000 attack point monster GG. There's 5,000 of those in Yu-Gi-Oh! We don't need to. We need to change it up every once in a while. A 4-es szintű priszinkront, a 2-es szintű Kree reflektort és a 2-es szintű Doppel Warriort összehangolom! Szinkronizés. Jelenj meg! Stardust Dragon! Right from the get-go. Mivel Clear Effector szinkro alapanyagként került a temetőbe, ezért húzhatok egy lapot. And Clear Effector gave Stardust some protection, Doppel Warrior which is also handy. Ezután aktiválom a One for One-t. Eldobom a kezemből Stardust Phantomot, de így a pakliból megidézhetek speciálisan. Egy Glow Up-ban. Újabb varázslapot aktiválok, Pot of Desire. Of course. Ezzel eltávolítom a paklim 10 felső lapját és húzok 2-t. A pályamon lévő Glow Up Bulbot és az egyik Doppel tokent összehangolom egy Formula Szinkronra, akivel szintén húzok egy lapot. Szetelek 2-t és végeztem a körül. Now I did think at one point, like if Gary had just synchro summoned Shooting Star now, he would have an out to Espego's next strategy. No, he still has the token. He'd still be Szóval screwed. 2 szörny és 2 csapda. Ez minden. Először is aktiválom az Upstart Goblin. Thank you. Húzok egy lapot cserébe, viszont... That will come back to bite you way later in the duel with my trap card. A Formula Synchro egyben Tuner lap is. Vajon miért nem szinkro idéztél? Hát persze. Hey, you're reading my cards. That's cheating. Gondot okozhat. You read cards Ezt a azonnal few episodes ago. orvosolni. Yeah, but I'm the hero. I'm allowed to do Feláldozom a that. 2 szörnyet. I read my opponent's card, but not my own. A lava gólemet az ellenfelem I will even tribute my monsters. Lava Golem don't give a fuck. A normál idézésemért cserébe. Akkor aktiválom a Did you just sacrifice my monsters? Fuck you, I'm bringing it right back. Dragont visszaidézhetem a temetőből. Now what? Hiszed vagy sem, ezzel csak nekem segítettél. Aktiválom a Set Rotation, Because he's amivel special a summoning, paklimból activate Set mindkettőnk Rotation. térfelére szetelhetek egy-egy mezővarázslapot. Így a Starlight Junction-öd megsemmisül. Aktiválom And we'll never come back. Cooldown-t, amit a saját térfelemre szetteltem. Ezzel a paklimból kézbe You gave Gary Fusion Recycling Plant. I did a dual analysis on this duel, so I know it back and forth, more or less. That's it, I still enjoy it. You know, you can notice something 1,000 times and still enjoy it. mezővarázslap visszajön a kezembe. Why am I trying to play devil's advocate on myself? Aktiválom a One for One-t. Eldobok a kezemből egy szörnyet, hogy a paklimból megidézhetem a Mystic Piper-t. Először megidézel hozzám egy 3000 támadópontú szörnyet, aztán meg magadhoz egy nullásat. Oh, Gary, don't you know it's the zero attack monsters you gotta watch out for? Feláldozom a térfelemről a Mystic Piper-t, hogy húzzak egy lapot. És ha a húzott lap egy 1-es szintű szörny I see monster with 5,000 attack points, I sleep. I see monster with 0 attack points. A Uh-oh. lap, amit húztam, a Sinister Serpent. Úgyhogy húzok még egyet. Aktiválom a Spellbook of Secrets varázslapot. A paklimból kikeresek egy Spellbook of Knowledge-ot. Ezt is aktiválom. Eldobom a kezemből az Elistert, hogy a pakliból 2 újabb lapot húzzak. Thank you. És most a főfogás. Aktiválom az Invocation. Mindkettőnk temetőjéből használhatok fúziós anyagokat, úgyhogy a sajátomból kivonom az Elistert, a tiédből pedig a Doppel. It's a good thing Gary brought back his Stardust Dragon, or else he would have just summoned Raijin right now, and that'd be terrible for Gary. He wouldn't be able to get his Stardust back. Mégis mi ez a szörny? Invoke Caliga, weren't you paying attention? Ez nem minden. Az Invocationnek van egy I like how it still has the tie. I've always thought that was a funny detail. I know it's supposed to be part of his outfit and the lore about it invokes and Alistair and all that stuff. I just like, it's like seeing it looks like it has glasses and a tie. Ennek az effektjével. Mivel a Magical Meltdownomat már használtam ebben a körben, eldobom a kezemből
hogy a mezővarázslapommal kikereshessek a pakliból egy polymerization-t. Look out, he has 6 of these. Hogy a kezemben levő Alistert a Sinister Serpenttel olvasszam össze. Fúziós idézés. What's funny about is that my Duel Links joke about them screaming in fear is no longer accurate because this thing got taken off the ban Jó list. pár baj volt. Ügyesen használod azt a paklit, akármennyire is furcsa kombók vannak benne. Te pedig kifejezetten jól használod a Sea Serpent pakliban. Mi a neved, fiú? Szitu vagyok, és tiéd? Szitu. Köszönj szépen a testvéreidnek. Bastard. We never get to find out what Caliga was about. Ez meg mi volt? Kokituszt felszerelem a Moonmirror shield-del, és most csata. Don't worry, it's gonna get more and more screwed up. Let me just say right now, the heritage lore for the invoked archetype is my canon lore. I know there's the Magistus lore and all that stuff in the official card game. Heritage lore is more interesting to me. So congratulations, Gary. Your fan show lore is more important to me than the actual card game lore. Scarecrow. Megállítom a támadásodat. Aztán I feel like I could speak competently. Kokitusra egy újabb felszerelő varázslapot csatolok. Rare Gold Armor miatt. Love how he A rolls his szörnyeik R's. csak őt támadhatják. Malak did just a good job Márpedig as amikor Spigo. megtámadod, a támadó és védekező Play the pontja role mindig perfectly, nagyobb both lesz, mint a te somber and szörnyedé, done with úgyhogy life. nem fogod tudni csatában elpusztítani. És itt jegyezném If meg Gregory Kokitus House was effektjét. Hungarian. Nem tudod őt effektekkel targetelni, sem elpusztítani. mi van? Akkor hogy szabadulok meg tőle? You can't. A köröm végén aktiválódik a mezővarázslapom effekte. A temetőben levő... Quick, Gary, Alistair bounce the lava golem to your hand and then tribute his 2 monsters. Szóval nem elég, hogy megidéztél 2 durva fúziós szörnyet. A következő körödben kezdheted előről az egészet. Correct. Tényleg durva fickó vagy, nem csodálom, hogy Dávidékat is legyőzted. Mielőtt Screw még bármivel Raoul, eh? próbálkoznál, aktiválódik a lava golem. Also, this is a Ugye nem massive gondoltad, dick hogy egy move. ilyen erős szörny súlyos ár nélkül jön. Minden kör elején ezret sebez az irányítója életpontjaiba. That burn damage is a monster effect. Felállítasz egy áthatolhatatlan I say that because it'll be mandatory in a second. megidézett szörny lenullázzon! A vesztett hosszú lesz és fájdalmas. Persze még mindig opció, hogy Oh, feladod this will be átadod long, azt a alright? sárkányt. Painful? Not so much. Soha nem adtam fel párbajt. És nem most tervezem elkezdeni. Varázslapot aktiválok Advanced Draw! Mivel? Good thing I had this in the Stardust Dragon deck. Szintű szörny is feláldozom, hogy húzzak 2-t. I mean, it fits enough. I mean, Stars is level 8, that thing's level 8 or higher. It works. Azután normál idézek egy sport. A sport. Összehangolom a másik still got a doppel token. formulával, és lehívom a másik formula szinton. Akinek a képességét már ismered. No, you don't. Mi a franc? Caliga. Említettem volna. Caliga miatt körönként Also, csak I know it's a egyetlen Hungarian szörny word, but effektet just használok. every time you see that, I just swear he's Nála saying pedig már France. aktiválódott a lava golem Like effektje. Paris, És ha France. már itt tartunk, megjegyezném, hogy Caliga a támadást is csak egyetlen szörnynek engedi. Név, akkor csak védekezni tudok. Ez esetben összehangolom Stardust Dragon formula szinton. Screw you, Shooting Star. Jelenj meg! Stardust Warrior! I think Gary ever summoned Shooting Star in this entire series. Well, okay, maybe the ending, I think. Ez még mindig kevés. I might be wrong entirely, just funny. Megidézem Alistair, akinek az effektjével a pakliból kézbe veszem az Invocation-t. Majd Alistairrel átcsatolom a Wonderwandot, ami miatt 500-zal nő a támadó és védekező pontja. Viszont aktiválom a Wonderwand effektjét, amivel őt és az Alistairt a temetőbe küldöm, hogy There's so much drawing in this duel. Gary, I must ask one question. kivonom a temetőből Alistairt, a tiédből Was this pedig a one Fear. written by our favorite cowboy? Jelenj meg! Invoked Mekaba! Az Invocation második effektjével visszakeverem azt a pakliba, hogy a játékból kivont Alistair visszatérhessen a kezembe. Mivel a Scarecrow csapdalapod miatt felesleges támadnom, átadom a kört. The random pass. At least for now. Húzok. I cut up myself. Egy effektet tudok használni. Ez pedig épp elég lesz ahhoz, hogy megtörjem a stratégiát. Normál idézem Tribe Infected Virus-t. Használom a képességét. Eldobok egy It's down there. labát, és így.
elpusztul. Oh, I never noticed those were monsters on the tribe infecting virus. That was a bunch of like mushroom plant life and stuff like that. The video games had such low Ugye nem JPEGs. gondoltad, hogy ennyire Low res egyszerű lesz. JPEGs, just, Megkaba you know, make your own képességével decision. eldobom az Elistert a kezemből, hogy hatástalanítsam a vírusod képességét, és kivonjam a játékból. Mi? Bitch! Meg mégis mi a jó eget tudok csinálni? Nothing. A Kaliga csak egy effektet enged használni egy körben, a meghabáldoz meg minden körbe tud negálni egyet körönként egyszer. If I'm not mistaken, the fact that he negates it does mean that you have another one again. Because that one didn't count if it's Nem negated. hibáztatlak, ha már I might be wrong though. Azt már nem. Amíg van életpontom, harcolni fogok teljes erőmből. But Gary can't attack because of the Rare Goat Armor Moon Mirror Shield combo. Yeah, I didn't pass. belépek a csatafázisba. Kokitus, támad a But that Stardust impasse is now Warrior. over. Csak nem már is megfeledkeztél a lefordított lapomról. I didn't forget. Most I have an effect. neked lesz hátrányos. Mivel körönként csak egy szörnyeddel tudsz támadni, én meg minden körre meg tudok állni egyet. Aktiválom a Mekaba effektjét. Eldobok egy csapdalapot, hogy That was hatástalanítsa lost a when that was tiédet. discarded. That never gets Így a brought up támadás again. I sikeres. imagine they A were Moonmirror the script Shield writer was miatt gonna do pedig a something with it Kokituson later and then erősebb just lesz a either szörnyeknél. forgot or just never came up. Nem baj, használom Stardust Warrior. That happens sometimes when scripting, to be fair. It's like, I'll come back to this card later. Then you take like a day off and it's like, oh yeah, I was in the graveyard. Well, crap. Benne van az, hogy Warrior. Így jelenj meg. Stardust Charge Warrior. Too bad Colossal Aktiválom Fighter a isn't Monster Colossal Reborn-t, Warrior. amivel a temetőmből megidézem. A Homunculus, The Alchemic Being. Bro had Monster Reborn in his hand, brought back a monster just so it would die. Ki kell találjunk valamit. Aktiválom a temetőben lévő Global Ball képességét. Eldobok egy lapot a paklin tetejéről, de így visszahívhatom speciálisan. Szinte már sértő, hogy ilyen olcsó trükkökkel próbálkozol ellenem. Mekaba, a Glow Up Ballból Later. elhagyja a játékot. A Kaliga miatt pedig nem aktiválhatsz több szörnyeffektet a körben. Francba. Betelek egy lapot. I got nothing. Akkor én jövök. I do like that pose. It's like, Támad whatever. a Stardust Charge Warrior-t. Erre vártam. Aktiválom a lefordított lapomat. Shooting Star! Mivel van egy Stardust szörnyem, ezért lelőhetek egy lapot a pályán. Mondtam már, a Kokitus nem tudod I'm not effektek targeting átjátszani. Cocytus. Épp ezért a varázslapodat célzom meg, a Moon Mirror Shield-et! Intelligent move by Gary. Amikor a Moonmirror Shield megsemmisül, fizetnem kell 500 életpontot. Yeah, you must Majd pay, a no papír choice. aljára helyezem. Így, a Kokitus támadópontja kevesebb, mint a Charge Warrioromé. Kör vége. Yeah, charge words, but they're countered to the Caligo lock. A szörnyeid nem legyőzhetetlenek! Stardust Charge Warrior, támad Homunculust! Your entire plan is coming to an end. Szörnyet meg tud támadni. Így nem számít, hogy a Kaligád miatt csak egy szörnyel támadhatok. Ez épp elég lesz. Stardust Charge Warrior, üsd le a Kaligát! Unfortunately, he can't beat Mekaba, but at least the Caliga lock is over, as well as Mivel van a Cocytus's. temetőmben egy copy plant, így azt eltávolítom a játékból. És így, Spore lejöhet kettes szintű szörnyként a pályára. A I can still legerősebb negate. szörnyemet még nem tudtad megsemmisíteni. Mekaba az effektjével negálja a szörnyed effektjét és Bye. eltávolítja a játékból. Nem baj, megidézem Uniből, és mivel már nincs nálad a Kaliga, így használhatom a képességét. Eltávolítom őt és Stardust Charge Warrior-t a játékból. Így a szintjeik összegével egyező szinkrólént hozhatok a temetőből. Mivel ez 8, így megidézem. Welcome back, Stardust. Kivonom a temetőből Stardust Phantomot. Neki köszönhetően a Stardust Dragonom körönként egyszer nem fog csatában megsemmisülni. És mit gondolsz, ezzel mégis mit fogsz elérni? Have some protection in case Makaba Örömmel tries to a Sinister suicide. Serpent visszajön a kezembe, majd aktiválom a Dark Eruption-t. Ezzel a temetőmben levő egy 1500 vagy kisebb támadópontú szörnyet visszavehetek a kezembe. Ugye nem nehéz kitalálni, kit választok. That's right. Slide for the Sky Dragon. Ettől a szörnytől sehogy sem lehet megszabadulni? As many times as I have to. If you're getting sick of it now, oh boy, look out. Hogy a pakliból kikereshessek egy Polymerization-t. Majd megidézem Elistert, akinek az effektjével a pakliból kézbe veszek egy Invocation-t. Aktiválom a temetőben levő Fusion Substitute effektjét, kivonom a játékból, a Kokituszt visszakeverem az extra paklimba, és húzok egy lapot. No, can't do everything in one take. I'm not one to judge. Amivel a
kezemben levő Sinister Serpent I'm just noticing, that's it. levő Alistairrel, Not judging. hogy újra megidézzem. Input, copy. It's back! Aktiválom az Invocation-t, amivel kivonom a temetőmben levő Alistairt és a tiédből a földelemű Briss-szinkront. Fúziós idézés. Jelenj meg! Invoke This is the only vanilla of the invoked monsters. Really should have had an effect. But I guess it's the fact that it has such high stats that makes up for it. You sick freak. I will say the actor of the character fits the role Az perfectly. Invocation effektje miatt Alistair újra A deranged visszatért. psychopath. És most csata. Magellanika. Támadd a I know that's supposed to be Stardustot. inside of the person or anything like that, but everyone does a good fits Stardust their Phantom role miatt a well, is what I Stardust mean to Dragonom nem say. fog megsemmisülni. Viszont most veszített 800 támadópontot. Cocytus. Támadj! Stardust! Mekaba. Közvetlen támadás. És That's ebben sometimes a with that, but you can pillanatban probably put aktiválom together. Alistair képességét, eldobom a temetőbe, hogy így ezzel Just to do more damage megkapámat. and get it, Alistair back in the Végül graveyard. lefordították. He loves putting Alistair in the graveyard, and there's a reason for that. He puts Alistair in the graveyard more than Merrick put Ra in the graveyard. Swords of Revealing Light-ot. Így 3 körig nem támadhatsz rám. He's kind of like, Végeztem. it'll do. To Swords Revealing Light and Dot, which buys him 3 turns. Kör elején a Sinister Serpent That would mean I'd be like, oh, thank you. majd aktiválok egy újabb Dark Eruption-t, hogy Alistair is visszajöjjön a kezembe. Aktiválom a Fusion Recycling Plantet. Eldobok egy lapot, hogy a pakliból kikereshessek egy Fusion Substitute-ot. A Fusion Recycling Planttel minden körben kikereshetek egy Polymerization-t, de a Fusion Substitute neve szintén Polymerization. And this is the way that he has 6 polymerizations, because Fusion Substitute is always treated as polymerization. And as a basic rule, Yu-Gi-Oh! Is you can only have 3 cards of certain cards' name in your deck. 3 copies of certain cards' name in your deck at a time. There are ways around this, but unfortunately, Fusion Substitute doesn't fit that need. So, oops. Not the end of the world, though. So much for an entertaining duel. Anyway, he's using 2 invokes for his ace. Jelenj meg! Invoked Elysium! Anytime I summon Elysium, I pronounce it that specific way. Invoked Elysium! There's no other pronunciation for me. Jó voltál. Köszi. Pörcs, azért lehettél volna kicsit tapintatosabb. Nem azt mondtad, hogy mindenki adjon bele mindent? Haj, de Sprego, látszik, hogy a párbajozás nem az én műfajom. Te ügyesebb vagy benne, szóval ráthagyom. Rendben van. Pörcs, ha már annyira formában vagy, miért nem állsz ki velem? Jaj, nem már, erről nem volt szó. Mi a baj, csak nem félsz? Fél a tököm, csak utálom a hülye megoldásaidat, amik miatt szinte meg sem lehet sebezni téged. De hidd el, a paklid nem tökéletes. Ha a paklia nem is, képességei tökéletesek. Még soha nem volt ilyen tehetséges tanítványom. Igaz ez, Pegó? Lister, úgyhogy nem a pincétben vagy. Néha kell egy kis levegőzés, nem de? Ne aggódj, Esprego, meg fogom csinálni azt a paklit, amivel duplán tökéletes lehetsz. Fura alak ez a Lister. Hogy ismerted meg? Még iskolás koromban eljött hozzánk bemutatót tartani. Megtetszett Yeah, a he was gondolat, making some sort of Frankenstein's monster. Párbajomat és felfigyelt rám. Azt mondta, hogy a tanárom lesz és a világ legjobb párbajozójává tesz. Nem értelek titeket. Annyira vágytok a hatalomra, hogy ti legyetek a legjobbak. Nem elég neked már az, hogy az emberek így sem mernek kiállni ellened? I could be a pro duelist, you never know. Én csak azért akarok erős lenni, hogy mindig meg tudjam védeni a családomat. Téged. Alice, mit csinálsz erre? És hol van Esprego? Túlóráznia kellett, azért most egyedül jöttem boltba. Miért érdekel? Átjönnél hozzám egy percre? Nálam felejtesz valamit. Elmennél neki? Persze, de ne idősokat, mert azért annyira nem érek rá. Yeah, I'll trust you in this dark, dungy, dilapidated ruins.
I'm not blaming the victim here, but we can't act like this isn't at least 1% her fault. Typical horror movie, damsel in distress. Nem vagyok párbajozó, csak örököltem néhányat, de semmi többet. Az a párkártya milyen attribútum? That said, what Lister did is Mindegyikből absolutely van egy unacceptable. szem, ez a Charmernek lényege. De miért is kérdezel ennyit? Te vagy a hiányzó láncszem. Alice. Mától egy sokkal szebb nevet kapsz. Légy üdvözölve, legerősebb példány. Elysium. Sick bastard. Ő volt, aki megölte a feleséget. Szóval végigláttad az összes emléket. Hát most kapaszkodj meg. A szörnyek neveiben benne van az összes áldozat neve. Kali, Rai, Situ, He's talking about Purge, Kali. Jella, Mac és Alice. Yep. The invoked archetype are all of his friends that were experimented on for this sick freak called Lister. It's so messed up. Just, ugh. That one blew my mind when I was watching it for the first time. Just like, you are so sick in the head. And all for what? Some experiments? A mad, deranged scientist living in dilapidated ruins in a basement for way too long went psycho. There's no... The freakiest part about Lister is that he's not really explained. He's just a psychopath. And honestly, that can make him more terrifying than actually giving him more explanation. It's a typical horror movie thing. The more you learn about the villain, the less interesting he becomes, the less terrifying he becomes. But if you just leave it as a vague monster that's going to kill you, well, then we have something to be afraid of. Lister is so messed up. Just what he did to those people, ended their lives. I would take their blood and make some pieces of cardboard. And that's also the reason as to why they don't show in the hologram thing as to what other cards displayed. They aren't produced by the company itself. They were made by Lister. Since they're his creation, they aren't in the database. Lister is such a despicable That said, the actor did a good job of displaying that perfectly. Now, no hate towards any of the actors in this show. I'm saying the characters are messed up, not the actors themselves. They all did a great job, as always. Mind you, of course, they only had to do like one. Some of them only had to do like one or two shots, but still, credit where credit is due. The actors did a good job, and actress, of course. Actresses, yeah, you get what I mean. Truly messed up soul. But yeah. We're now fighting off against the final opponent of Espigo and trying to stop his evil plans once and for all. Unfortunately, we've lost the access to Quasar, and Espigo's gotten into a serious lockdown. One that's going to be difficult to break out of. And it's a truly unique duel. Unfortunately, I think there was an extra card in hand at some point, but again, since I broke down the story, I remember a lot of this stuff. Not every single detail, I'm probably getting one or two things wrong, but still. I'm focusing more on the story itself. Since I know the duel so well, I can pay attention to the story a bit more, I guess. The dual analysis portion cuts the story part out, but that means that since I know the dual part, I'm focusing on the story aspect more, if that makes sense. In other words, I'm watching Yu-Gi-Oh! For the plot. I'm doing it wrong. But anyway, no, that's just a joke. Heritage is more focused on plot than duel. But anyway, yeah. And so, Gary's got himself in a tight situation, a really tough spot. How is he going to get out of this one? Can he get out of this one? What if the series ends here and the other episodes are all Espigo focused? I wouldn't be against that, honestly. A little bit of a thing focused on Espigo. I mean, we technically get that in one of the movies, spoiler warning, but I wouldn't mind following this man a bit more. Anyway, yeah. This is we're going to go into the final episode now of Season 1. So, thank you for watching. Hope you enjoyed, and I'll see you all next time. Later.